megtelhetett hívőkkel, zarándokokkal a vatikáni Szentpétertér. Ferenc pápa húsvéti üzenetében ezúttal Ukrajnát helyezte az első helyre a világban békét sürgető húsvéti beszédében. Kifejtette, hogy minél előbb vessenek véget az Ukrajnában dúló háborúnak. Engedjük meg, hogy Krisztus békéje lépjen be az életünkbe, otthonainkba, országainkba. Az Európában zajló konfliktus tegyen minket érzékenyebbé a többi feszült helyzetre, szenvedésre és fájdalomra is, melyek a világ túl sok területén felütik fejüket, és amelyekről nem feledkezhetünk meg, mondta Ferenc pápa, majd felszólította Libanonban, Szíriában, Irakban, Líbiában, Jemenben, Myanmarban, Pakisztánban, Kongóban dúló háborús állapotok megszüntetése érdekében, és síkra szállt az afrikai békéért, a dél-amerikai népek társadalmi állapotának javításáért, valamint a kanadai katolikus egyház és a bennszülött népek közötti egyetértés megteremtéséért. Cari fratelli e sorelle, kedves testvéreim, minden háború szenvedéseket okoz, amely érinti az egész emberiséget, megjelennek a menekültek, a gazdasági helyzet rosszabbá válik, és az élet nagyon sokszor elveszíti az erejét, a félelem és az erőszak az, ami erőt vesz. Engedjük meg, hogy Krisztusnak a békéje uralkodjon rajtunk, a békesség lehetséges, a békesség kötelesség és mindannyiunknak a felelőssége. Beszéde után a Szentatya latinul Urbi et Orbi áldását adta Róma városára és az egész világra. A következő Urbi et Orbi áldást Ferenc pápa karácsonykor, december 25-én adja majd.